világnapi hangversenyt tartottak Hévízen, a református templomban, az Ily és Gyula általános és művészeti iskola kórusai. A gyerekek utolsó fellépése a karácsonyi koncertjük volt. Azóta nem tudták még bemutatni, hogy mit tanultak, emiatt is gondoltak arra, hogy az édesanyák köszöntésével engedtek betekintést a munkájukba. Én egy kis iskolából jöttem ide Hévízre, és amikor felvetettem az ötletet, hogy anyák napja, akkor ugye elmondták a kollégák, hogy sajnos a Covid, a vírus időszak is ezt a hagyományt is dízelőre tönkretette, és egy kicsit kialakult az, hogy a gyerekek csinálnak ajándékokat, ezt hazaviszik, otthon verset mondanak, és ez valóban egy nagyon szép dolog, hiszen az anyukák ennek nagyon örülnek, de nekem mégiscsak volt egy hiány így a lelkemben, hogy azért az édesanyákat köszönteni, azt gondolom, hogy egy kicsit nagyobb volumenű ünnepély vagy megemlékezés keretében illdomos lenne. Holczerné Szabó Ágnes közel 40 éve vezeti a gyermekkórust. Ő vetette fel, hogy ünnepeljék meg az édesanyákat. Repertoárjukat így anyáknapi dalokkal fűszerezték. A templomban most először léptek fel, aminek nem csak a meghitt környezet, hanem a remek akusztika miatt is nagyon örültek. A picik például nagyon-nagyon nagy örömmel érkeznek, és nagyon örülnek mindig a próbáknak. Őket ugye igyekszem lehetőleg játékosan, és a dalokat is úgy válogatni, amik ő hozzájuk közel állnak. Aztán ahogyan idősödnek, felsőben már ugye a baráti társaság, az már elvonja a gyerekeket, és az is, hogy a kortársak nem igazán értékelik ezt a munkát. És ugye, aki nem vállalja be, hogy igenis én szeretem ezt csinálni, az akkor elcsábul a barátok felé. Az alsósok 11-en, a felsősök 22-en vannak. Ők mutatták be tudásukat péntek délután a szülők és a vendégek legnagyobb örömére.